Pilinszki János, ne félj! Én megtehetném, és mégsem teszem. Csak tervezem, csak épp, hogy fölvetem. Játszom magammal ennyi az egész. Siratni való inkább, mint merész. Bár néha félek, Hát, ha eltemet a torkomig felömlő élvezet, mi most csak fölkérődző förtelem. Mi lesz, ha egyszer mégis megteszem? A házatok egy alvó éjszakán. Mi lenne, ha rátok gyújtanám? Hogy pusztulj ott, és vesszenek veled, kiket szerettél. Együtt vesszetek. Előbb örökre megnézném szobád, Elüldögélnék benne egy délutánt. Agyamba venném ágyad, merre van. A képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtódik vezet. Hogy tudjam, mi lesz veled, és ellened a tűzvész honnan támad, és hova szorít be majd a lázadó szoba. Mert égni fogsz. Alant az udvaron a tátott szájjal síró fájdalom megnyílik érted, nyeldeklő torok. Hiába tépsz fel ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok és falom. Gyapjat növeszt a füst a tűzfalon, gyulladt csomóba gyűl és fölfakad vérző gubanc a szűk tető alatt. Mi engem ölt, a forró gyötrelem most végigömlik rajtad, mint a geny. Sötét leszel, behorpat némasebb akár az éj, és az arcom odalent. Így kellene. De nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem. Igaztalást a játék sem szerez az éjszakának legmélyebbje ez, hogy átkozottam. Vedd, minek veszed, nem érdekelsz, nem is szerettelek. Aludj nyugodtan, így áll és egyél, s ha értenéd is átkaim, ne félj.